Sziasztok! Pár mondatban kifejteném, hogy miről fog szólni ez a csatorna. Nem fogom be skatujázni egy téma köré az egészet, mert annak nem látom értelmét. Igazából egy kis visszatekintés a múltba, hogy honnan indult ez az egész. Engem 2016. Januárjában szklerózis multiplexel diagnosztizáltak. Az fontos ide szúrnom, hogy a csatorna nem erről fog szólni. Nyilván lesz, amikor szóba kerül, de nem köré akarom foganatosítani az egészet, szóval most elmondom, hogy indult ez az egész, ami által ide jutottunk ki, amit most csinálok. Szóval 2016. januárjában egy tök átlagos napon, akkor még raktárosként dolgoztam. Igazából mentem A pontból B-be gyalog, és egyszer csak azt éreztem, hogy a jobb lábam nem csinálja azt, amit én szeretnék. Nem tudtam odalépni, ahova szerettem volna. Meg olyan, hát nem is zsibbadás, igazából nem tudom ezt az érzést leírni, hogy mi kezdődött el a lábamba. Igazából olyan volt, mint hogy a szememmel láttam, hogy az én testem része, de mégsem úgy éreztem, mint hogy egy idegen láb lett volna, tehát nem tudtam irányítani, nem tudtam vele azt csinálni, amit szerettem volna. Ez eltartott már egy jó 4-5 napig, amikor úgy döntöttem, hogy elmegyek a házi orvosomhoz. Neki, amikor elmondtam, azonnal beküldött a kórházba, nyilván azonnal elkezdték vizsgálni, hogy mi lehet. Érdekes volt, bekerültem a kórházba, mondták, hogy csinálni fognak egy MRI vizsgálatot, illetve egy gerincsapolást. Aztán amilyen villámcsapásként érkezett, úgy el is ment a dolog. Igazából bekerültem a kórházba, elkezdtem sétálgatni, próbálgattam a lábamat, úgy voltam vele, hogy lépcsőzök egy picit, hogy a lépcsőzés hát ha valamit segít. Igazából nem tudom, mi volt az elképzelés, de így indultam neki. Aztán elindultam lefelé a lépcsőn, és egyik pillanatra a másikra a tünetek megszűntek. Utána visszaszaladtam a szobába, pont hívott a doktornő, hogy menjek már be, és akkor nézzük meg, hogy mi van. Mutattam neki, hogy higgyel, hogy nem rájátszok, igazából rá se tudtam volna játszani, mert nem tudtam előtte kontrollálni a lábamat. Ez így, ahogy volt, egyik pillanatra a másikra elmúlt, de nyilván ott még a vizsgálatokat elvégezték, aztán a gerinccsapolás is, meg az MRI vizsgálat is kimutatta, hogy szklerózisos vagyok. Nem állok gyógyszeres kezelés alatt azóta sem, 2 éve voltam utoljára kontrollon, de akkor azt mondta a doktornő, hogy egy minimális romlást kimutatott az MRI vizsgálat, de nem tartja indokoltnak, hogy az állapotom mellett gyógyszeres kezelést kapjak. Igazából mai napig nem is okoz ez olyan komolyabb problémát nálam. Annyi, hogy a futásról le kellett mondanom, a biciklizés előtt a futás volt a nagy szenvedélyem, de most már 1 kilométer után visszatér a panasz, hogy a lábam nem azt csinálja, amit akarok. Úgyhogy ennek okán 2 éve, egy nyár alatt 2-szer el is törtem a bordáimat, mert nem akartam beletörődni ebbe, hogy ez nekem nem fog menni. Aztán addig erőltettem, hogy elestem 2-szer egy nyáron, aztán mind a 2-szer valahogy így balra rántottam magam, igazából nem tudom magyarázni, hogy meg miért, de a bal oldalamra estem rá, úgyhogy 2-szer is eltörtem a bordáimat egy nyár alatt, úgyhogy ez egy remek nyár volt. Úgyhogy igazából a betegségemről ennyit szeretnék, igazából csak annyiból fontos, hogy az eredményeimet, meg a letekert kilométereket, a sebességet, meg az ilyesmit, azt vegyétek figyelembe, hogy én nem fogok tudni igazából annyit tekerni, valószínű, vagy nem fogok olyan ütembe fejlődni, mint egy egészséges ember, bár a hétköznapokban én igazából nem élem már azt, hogy beteg lennék. Nyilván ez egy állapot, meg nem lehet tudni, hogy mit hoz a jövő, de igazából ez
Volt egy komoly beszélgetésem a gerinccsapolás után, ugye ott 1-2 óra hosszát hason kell feküdni, szigorúan, mozdulatlanul, és ott volt, bejött az akkori kezelőorvosom, és kérdezgette, hogy látom a jövőmet. Én már ott is elmondtam neki, hogy igazából aggódni nem nagyon akarok, mert hogyha aggódok, azzal valószínű csak felgyorsítom a romlást. Szóval amennyire csak lehet pozitívan állok ez a dologhoz, nyilván nem akarok képmutató lenni, voltak nagyon kemény időszakaim, 2021 környékén pánikbeteg is lettem, nem csak ebből kifolyólag, de ez is közrejátszott benne, ott volt egy kemény 1,5 évem, de jelenleg én azt gondolom, hogy ezt a dolgot egész jól helyre tettem magamba. Nem tudom tényleg, hogy mit hoz a jövő, de tehát majd meglátjuk. És akkor itt térünk el oda, ami zajlik velem már idestova 2 éve, hogy hát a biciklizés majd, hogy nem a mindennapjaim részévé váltak. Nyilván vannak időszakok, amikor vannak kihagyásaim ilyen-olyan okból. Most például egy hetet kihagytam, mert estem akkorát, hogy alig vakartam magam össze a földről, de ez is egy teljesen független volt a betegségemtől, tehát egy rossz döntésből adódóan nem tudtam úgy lefékezni, hogy kellett volna, nem tettem le időbe a lábam, aztán elborultam, megcsúsztam a betonon egy igen szépet, úgyhogy a térdem az még kicsit most is érzi a dolgot, de ennek is a végén járok. Szóval ezt a csatornát szeretném majd a biciklizéseim köré felépíteni, ezzel egy időben írok egy könyvet is, az is a biciklizéseim tartalmáról szól, bár az inkább egy olyan dolog akar lenni, hogy amikor bicajozok, nyilván van, hogy 2-3 órát is oda vagyok, akkor azért az emberbe úgy feljönnek gondolatok, érzések, és ezek által akarom egy kicsit leírni az életemet úgy bővebben. Nyilván a magánéletemet nem szeretném teljesen kiteregetni, de ami úgy jön, és azt gondolom, hogy arra érdemes, azokat leírom bele. Szóval ez is egy kicsit ez akar lenni, de a videózás az nem teljesen erről akar szólni, ez inkább csak egy ilyen bemutató, hogy éppen hogy áll az állapotom, éppen hogy fejlődök, hogy tartom szinten magam, mert a biciklizés egy nagyon fontos mérföldköve annak, hogy én ilyen állapotban vagyok, ugyanis ha hosszabb ideig nem tekerek, akkor érzem magamon, hogy jóval kisebb az energiaszintem, jóval lustább vagyok, szóval nekem minden szempontból szükségem van erre a biciklizésre. Arról nem is beszélve, hogy minden biciklizés után úgy érek haza, hogy testileg hullafáradt vagyok, de szellemileg meg, mint hogyha így tűzijáték játszódna le bennem, újra vagyok töltődve, energikus vagyok, szóval minden szempontból egy tök jó dolog ez az egész, úgyhogy e köré szeretném ezt a csatornát felépíteni, jövök majd, szerintem úgy lesz, ahogy az egyik srác csinálja, hogy így több napot összevágok egybe, mert valószínű egy videó nem fog kitölteni egy-egy tekerés, hanem majd az eredményekkel, meg mindennel együtt összevágok többet egy videóba, és akkor majd így nem tudom, hetente, 2 hetente, majd ahogy kiadja magát, jövök videókkal. Aztán próbálom majd fejleszgetni a felszerelésemet is, mert egyelőre elég alapdolgokkal operálok. A biciklim is egy régi trekking bringa, tehát majd azt is szeretném, vagy ezt a biciklit fejleszteni, vagy venni egy újabbat, áttérni országútira, vagy gravelre, ez még képlékeny, ebbe majd a ti tanácsaitokat is szívesen meghallgatnám, hogyha leírjátok hozzászólásba, akkor nyilván nem meghallgatni fogom, hanem elolvasni, de várom szívesen a javaslataitokat. Most első körben egy biciklis komputert szeretnék venni,
hogyha ebben tudtok segíteni, hogy a Garminok közül mi az, ami árérték arányban a legjobb, akkor azt szívesen veszem. Olvasgattam utánuk, de nyilván nincs benne tapasztalatom, úgyhogy ha nektek van esetleg tapasztalatotok és leírjátok, azt nagyon szépen megköszönöm. Aztán jövök még videókkal, és akkor meglátjuk, hogy merre tovább. Sziasztok!